Horváth Attila vagyok, ez pedig itt a team, ahol megint kezdetnek beragoltam, és azt szeretném mutatni, hogy mint látjátok, Iván barátom, Kopen vagy Fish kölcsönadta a ruháit, és egy picit, egy ideig, ez mit lehet csinálni? Menü és közömbös. Igen. Jó. Jaj. Szóval kölcsönadtam, mint látjátok, ez a tetleges mellény, ami ugye ez. A befutó, ami nekem nagyon-nagyon tetszik, mert ugye maradt ez. Szóval király, Soldier, ugye. Megkaptam ezt az ünnepélyes fát, meg ez a fagyvédett fejvadász, ezt ugye mindenkire fel lehet tenni, és Soldierhez nincs sapkám, mert én nem tudok jót találni egyszerűen. Szóval, igen. Ez Pyrohoz megkaptam ezt a Lidérc csukját, meg ugye a fagyvédett fejvadászt is felraktam. Demomanhez. Ugye ez az eredeti, a Wilson viselet, ez egy unusual, azt hiszem így hívják. Szóval ez mindenkire felrakható, de szerintem csak Demomanre néz ki jól, meg az újtól zobbany. Aztán Heavyhez megkaptam ezt a kommandó stílust, meg ezt a súlyemelőt, ezek is jók szerintem. Engineerhez megkaptam ezt a pajtaütő kombót. Medichez ugyanaz, mint Soldierhez. Sniperhez felraktam ezt, Spyhoz pedig semmit. És el is vesztettük a király. Már van egy halálom. És most szerintem most sniperrel leszek. Inkább. De sok sniper. És mutalok egyet, mert titeket ez nagyon zavar, gondolom. Integetek neki. Szia! Ez honnan? Honnan mi? Ez szép volt, ott tauntolgatunk rá. Meg ilyesmi, aztán bűnhecset. Félek, hogy felváguljához. Na. Gyere, segíted? Semmi ide. Mégis ide jött. Szép volt, mondjuk pont becéloztam arra az. Hopsz, hát a talpából kiáll valami. Kombósítás. Log. Szóval elnézést kérek.
Megint. Jó, most jó. Tudom, most mi volt. Szia. Rátok fogjuk. Szia. Most elég jól van. Hol vagy? Elég jó. Hops, ott lent. Én a szemem sarkában megláttam, és pluszos lemástátom, hogy ugye a kör végén nem nyerték volna meg, és mindjárt be fogják viszont a kocsit sajnálatos módon tolni. Minden jó. Az a sapka olyan belül. Játszunk? Akarsz? Szeretek játszani. Jó, hát nem játszunk. Jó, elkezdjük jól. Jaj. Közben meg te spárni csinálsz. Oké, ezt megnyerték. Olyanod? Nem. Nem nyerték. Nem tudom, hallottak-e valamit áttérbe, de... Melyik megtalálni? Fogadjuk megtalálni, ugye? De akkor pedig majdnem automata csapat újraosztályt lesz. Én mindig most is piros vagyok, de nem mindig. Nem állhat senki megtalálni. Szia. Hogy? Pedig már majdnem bemenekültem. Vétek már meg, négyen vagytok, hogyha hárman. Ügyes vagy. 10 ura, hogy volt a neve. Tudjuk, valaki tolhatna az a kocsit. Szia! Ennek milyen van még? Az a nyuszifu? A nyúzsán? Ups! Így már viszont 9-szer meg van. Szóval jó. Elnézést, hallgatok valamit átszólni. Na most mi? Vezetünk. Valakit azért így szívesen elcsekelni.
Szép volt. De igazából megöltem? Hol van? Nem. Aláízott. Jó. Az fura. Van innen. Hát nem sniperbe legalább, hogy jól előttem őt. Ez nem tudom. Ó, annyi el. Na basszus. Igen, kicsit fel. Itt ide szentre volt, sajnálom. Az megint egy spy-gyerek. Azt azért szép volt, szóval így nem láttam, hogy mi van. Itt egy spy volt? Nem volt. Jaj, hol van itt HP? HP. Nem mindegy. Szia! Elég hülye az a gyerek, hogy heavy nevelcége van. Minden. Heavy lassú, plusz könnyen felfedítik viszonylag. Szerintem ezt a menetet még lejátszom, aztán végén a dolognak. Voltak azok itt szép kilövések, például amikor azt a spy-t fejen lőttem. Vagy amikor ott a sniper hátából lőttem ki a gyereket. Gyere már ki. Akkor maradjon.
lesz a másik is. Nagy. Még valaki? Kéne valahogy állni, hogy így, hogy őket lőjék ki. Lehettek még itt elég. Völdözöm ott valaki. Aha. Ez spiderek. Na azok kicsikét előttem. Volt. Eléggé adom nekik. Jó, hát most nagyon megy. Egy 10 headshot-ot. Jól van. De sokat. Hát majdnem. Jaj, most van. Jó vannak. Jaj, tényleg ha visszamegyek. De most nem szeretném megtenni. Jó, de ezt szerintem most így elvesztjük ki. Szerencsétlen. Jó, szia. Most már annyit töltöm. Hányadik? 13 töltöm, 11-et kaptam. Most akkor is biztos volt, pedig elég rányítom. Jaj, szia. Hát a köszi. Ez a Pingu Pro, ez először Spy-jal ment, aztán Sniper... Ó, csúcs. Először Spy-jal ment, aztán Sniperrel, aztán Demoman-nel, aztán meg a Soldierrel. Ennek a videónak itt vége is lenne. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, ha tetszett, lájkoljátok. Még nem tettétek volna, meg iratkozzatok fel. Mit szoktak még ilyenkor? De bátor vagy. Iratkozzatok fel, ha valami hozzáfűzni valótok van, kommenteljetek. Sziasztok!